A magyar tógazdaságok a legnagyobb európai gyakorlattal rendelkező és múlttal rendelkező tógazdaságok egyikeinek vallhatják magukat, hiszen Németország után az 1800-as évek végén itt alakult ki először olyan szervezett halászatfejlesztési program, amelynek keretében az akkori erőforrás gazdálkodók, hívjuk így őket, azok kitalálták azt, hogy a legrosszabb területeket, amelyek székesek, nem alkalmasak a szántóföldi termelésre, vagy nem jó állatlegelők, azoknak a helyén halastavokat létesítsenek. Már akkor is több célú volt a halgazdálkodási irány melletti használat, hiszen például a Hortobágyon öntözésre is használták a területeket, illetve víztározásra, baromitatásra, tehát látszott az, hogy már akkor is több funkciója volt a halgazdálkodásnak. A magyar édesvízi halászat története nyugodtan mondhatjuk az átterjesztésen belül egy igazi sikertörténet, hiszen ahol csak lehetséges volt, ez kb. Az ország 70-75%-át jelenti, mindenütt kialakították azokat a rendszereket, azokat a tógazdaságokat, egyik részüket kis völgyzárógátas, vagy akár nagyobb tározókkal, a másik pedig úgynevezett síkvidéki költőtéses gazdaságokat, amelyekben a haltermelés változatlanul folyik a mai napig is, hiszen a háború előtti 12-13 ezer hektárról 26 ezer hektáron nőtt a magyar tógazdasági terület. Ez a terület a mai napig megőrizte termelőképességét és aktivitását, és azt gondolhatjuk, hogy kibővültek azok a funkciók, amelyeket a megváltozott természet használat iránti igények generáltak. Hiszen a városban szorult ember tömegeknek óriási vágyuk az, hogy újra élvezhessék a természet közelségét. A legkevésbé a technikai átalakításot szerencsére a vizes közegek estek át, hiszen ezek a halastavak pont úgy néznek ki, mint 50 vagy 80 vagy 100 évvel ezelőtt, a rajtuk lévő élővilág változott számottevő módon meg. Hiszen addig, amíg a félországot elöntötték a hatalmas tiszai árvizek, és igazi paradicsomi állapotok voltak a legkülönbözőbb halhoz és vízhez kötött életű állatok számára, madártól az emlősig, addig ez a helyzet már megváltozott. A halastavak váltak utolsó menedékévé annak az óriási biodiverzitás tömegnek, amelyet ma eltartunk Európába. Hiszen ha megnézzük, hogy Magyarország 2-3%-át bírja csak az Európai Unió területének, ugyanakkor a nemeskócsak állomány 67%-a Magyarországon található, akkor úgy gondoljuk, hogy hozzátesszük magunkat ahhoz az európai trendhez, hogy őrizd meg a területedet, a természeti értékeidet Európa és a világ számára. Hiszen nem egy ország vagyunk ebből az értelemből, hanem része egy olyan uniónak, amelyik nagyon sokat tesz azért, hogy a természeti értékei megmentődjenek, ne adj Isten fejlődjenek. Magyarország büszke lehet arra, hogy változatlanul és töretlenül fejlődnek a vízhez kötött életű állatok életlehetőségei, hiszen az intenzívebbé váló, korszerűbben művelt és a legújabb tudományos ismereteket alkalmazó gyakorlat az természetbarát és fenntartható módon tesz azért, hogy a magyar akvakultúra, belvízi halászat vagy tógazdálkodás, hívhatjuk bárhogy, az megőrizze mindazt, amit évszázadok alatt is képviselt, a természeti erőforrások változatlan szinten történő fennmaradását. Mi kell ehhez a fennmaradáshoz? Hát igen, most ehhez segítség kell. Segítség kell mégpedig ahhoz, hogy azt a dilemmát eldöntsük, hogy tulajdonképpen meddig koncentrálható ez a védett állattömeg a halastavakon. Azt tudomásul kell vennünk, hogy a természetes állapotban lévő víztestek haleltartó képessége, így táplálékbázisként való szerepeltetése is kb. 20 része annak, amit egy halastó nyújtani tud. Az elmúlt 20 év arról szólt, hogy a védett, fokozottan védett vagy akár új fajok is a halastavakon telepedtek meg. A természetvédelmi előírások ma már olyan mértékűek, hiszen szinte minden, ami mozog, az védetté vált, hogy ezek riasztása és létszámának karbantartása ma már nincs a gazdálkodók kezében, nincs kompetenciájában. El kell dönteni azt, hogy ezt a természeti erőforrás értéket mekkora szinten kívánjuk, kinek a költségén kívánjuk, és meddig akarjuk fenntartani. Ezek a kérdések azok, amelyek nem a halasgazdán függnek, de ugye azért az értelmezhető, hogy nem várható el tőle, hogy mondjuk 100 darab kócsak legyen egy olyan területen, amelynek a haleltartó képessége, ha nem halgazdálkodás folyna rajta, csak mondjuk 2 lenne. Azt tudjuk, hogy a biodiverzitás az mindig táplálékkészlet függvénye. Fel kell tehát mérni azt, és ehhez kutatási erőfeszítések kellenének, vagy összehangolt európai kutatási programra is szükség lenne. Mérjük föl a biodiverzitások különbözőségét,
a természetes területeken, vizes területeken, a halastavakon, nézzük meg a dúskulás mértékét, és döntsük el, hogy a társadalomnak milyen szerepvállalása van ennek az értéknek a fenntartásában. Egyáltalán mekkora igény van. Nincsenek-e fajok, ahol már be kellene avatkozni. Nincsenek-e fajok, ahol esetleg a másik faj rovására túlszaporodás történik. Milyen gazdálkodás folytatódjon, hogy a gazdálkodó el tudja kerülni azokat a veszteségeket, amelyeket nem fog tudni vállalni. Mekkora szerepet vállal a társadalom, az egész közösség abban, hogy ezek az értékek megmaradjanak vagy fejlődjenek. Hát ezekre a kérdésekre kellene megadni a tudománynak a választ, ezeket a kérdéseket szeretné a gyakorlat, a gyakorló tógazda és a következő időszakban fejlődni kívánó tógazdasági akvakultúra megválaszoltatni.